üzenem a földnek. Csak teremjen, ha sáska rágja is le a vetést, ha vakon túrja is a gyökeret. A világ fölött őrködik a rend, s nem vész magja a nemes gabonának, de híresen lesz egykor a csalánnak. Az idő levarja a gyomokat. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem az erdőre, ne féljen, ha csattog is a baltások hada, mert erősebb a baltánál a fa, s a vérző csomból virradó tavaszra új erdő sarja győzedelmesen. S még mindig lesznek fák, mikor a rozsdra, a gyilkos vasat rég felfalta már, s a sújtó kéz is szent jóvátétellel hasznos anyaggá vált a föld alatt. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem a háznak, mely fölnevelt, ha egyenlővé teszik is a földdel, nemzedékek űrváltásain jönnek majd újra boldog építők, és kiássák a fundamentumot, s az erkölcs ősi hófehér kövére emelnek falat, tetőt, templomot. Jön ezer új kőhíves teremben, ki nem hamuval és nem embervérrel köti meg a békesség falát, de szentre vízzel és búzakenyérrel, és épít régi kőből újra. Üzenem a háznak, mely fölnevelt, a fundamentum Istentől való, és Istentől való az akarat, mely újra építi a falat. A víz szalad, de a kő marad. A kő marad. És üzenem a volt barátainak, ki megtagadják ma a nevemet, ha fordul egyet újra a kerék, én akkor is a barátjuk leszek. És nem lesz bosszú, gyűlölet, harag. Kezet nyújtunk egymásnak, és megyünk, és leszünk egy cél és egy akarat. A víz szalad, de a kő marad, a kő marad, és üzenem mindenkinek, testvérnek, rokonnak, idegennek, gonosznak, jónak, hűségesnek és alávalónak, annak, akit a fájás űz, és annak, kinek kezéhez vércseppek kapálnak. Vigyázzatok és imádkozzatok! Valahol fönt a magos ég alatt mozdulnak már lassan a csillagok, s a víz szalad, és csak a kő marad. A kő marad, maradnak az igazak és jók, a tiszták és a békességesek, erdők, hegyek, tavak és emberek. Jól gondolja meg, ki mit cselekszik. Rikasztják már az égben fönt a rostát, s a csillagok tengelyét olajozzák szorgalmas angyalok, és részen csillagfordulás megint. És miként hirdeti a Biblia, megméretik az embernek fia, s ki mint vetett, azonképpen arat, mert elfut a víz, és csak a kő marad, de a kő marad. Eredj, ha tudsz! Eredj, ha gondolod, hogy valahol, bárhol a nagyvilágban könnyebb lesz majd a sorsod hordanod. Eredj! Szállj, mint a fecske délnek, vagy éjszaknak, mint viharmadár. Magasából a mérhetetlen égnek, kémleld a pontot, hol fészek rakó vágyait kibontod. Eredj, ha tudsz. Eredj, ha hittelen hiszed, a hontalanság odakün nem keserűbb, mint idebent. Eredj, ha azt hiszed, hogy odakint a világban nem ácsol a lelkedből, az érző, élő fából az emlékezés új kereszteket. A lelked csillapuló viharának ezer új hangja támad, süvít, sikolt, s az emlékezés keresztfáira téged feszít a honvágy és a bánat. Eredj, ha nem hiszed. Hajdanában Mikes sem hitte ezt. Ki rabhazában élni nem tudott,
de vállán égett az örök kereszt, s egy csillag Zágon felé mutatott. Ha esténként a csillagok fürödni a márvány tengerbe jártak, meglátogatták az itthoni árnyak, szelíd emlékek. Eszeveszett hordák a szívét kitépték, s hegyeken, tengereken túlra hordták. Eredj, ha tudsz! Ha majd úgy látod, minden elveszett, inkább sem, mint hordani itt a jármot, szúrd a szélbe minden régi álmod. Ha úgy látod, hogy minden elveszett, menj hegyeken, tengereken túlra ajánlani fel két munkás kezedet. Menj hát! Ha teheted, itthon maradok én, károgva és sötéten, mint téli varjú száraz jegenyén. Még nem tudom, jut-e nekem egy nyugalmas sarok, de itthon maradok. Leszek őrlő szú az idegen fában, leszek az aj a felhajtott kupában, az idegen vérben leszek a méreg, mi az ma? Láz, lappangó, rút, féreg, de itthon maradok. Akarok lenni a halálharang, mely temet bár, de halló fülekbe csengés lázít, visszavenni a miénk. Akarok lenni a gyújtó zsinór, a kanóc vége, lángra lobbant vér, mely titkon kúszik 10-100 éven át, hamuban, ében, míg a keservek lőporához ér. És akkor... Még nem tudom, jut-e nekem egy nyugalmas sarok, de addig... Varjú a száraz jegenyén. Én itthon maradok. Egy régi térkép fölé hajolok ma. Ez Ádria, ez a Kárpátok orma. Ez itt a Tisza, a magyarok folyója. Ez itt a déli bábos Róna. Egy ódon könyvben lassan lapozok ma, s elrévedek távol századokba, s verseket idézek huny szemekkel, arany, Petőfi, zengő messze tenger. Rodostó, Döblin, Majtény és világos. Minden sötét lesz. És a vége gyászos. Szemünk kialszik, és kihúny reményünk, és olyan fájdalmas az, hogy élünk. Magyar vagy-e? Kértik még néha tőlem. Csitt! Lassan lépjetek a temetőkbe. Hajótörött vagyok a tengeren, palackomat a tengerbe vetem. Belesóhajtottam a sorsomat, fájdalmamat, sok bús gondomat. És most száz pecséttel elzárt bánatom, a hullámok gyomrának átadom. Merül örökre tán a mély bele, s aranyhalacskák játszanak vele. De lehet... hogy még perce jő neki, s egy bús hullám majd egyszer fölveti, s kidobja egy kéz, tán az isteni, egy gondtalankor lábai elé. Borzattan olvassák, kik rátalálnak, s úgy suttogják döbbenve egymásnak, valahol szörnyű vihar lehetett, s a viharban egy nemzet elveszett. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, ember fölötti roppant magasságban, szenteltessék meg a te neved ebben az elvadult világban. Jöjjön el a te országod újra magyarok földjén, és legyen meg a te akaratod,
miként a mennyben, úgy odahaza is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk, Uram! De ne feledkezz meg vérező éheinkről sem az otthon meggyötört földjén. Bocsásd meg a mi vétkeinket. Megszenvedtünk értök. De amíg népünket odahaza idegenek kínozzák, Uram! Ne akart, hogy megbocsássunk kínzóinknak! Idegen ország jólétében ne vigy minket kísértésbe soha, se minket, se fiainkat, sem unokáinkat, hogy magyar voltunkról megfeledkezve, hűtlenek legyünk a szenvedőkhöz. De szabadíts meg, Uram, a gonosztól, hogy tiéd lehessen újra magyarok földjén az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökkön örökké. De ha lehet már holnap, mert lankad már bennünk a honvágyba belefáradt élet, s ha nem igyekszel, Uram, ma holnap idegen földbe temetik csontjainkat, s bús lelkünknek nehezére lesz a roppant távolságon át meglelni a régi otthon helyét, hová emlékeink sokasága már régen hazavár. Ámen. Hontalan vagyok, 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 mert vallom, hogy a gondolat szabad, mert hazám ott van a Kárpátok alatt, s mert a népem a magyar. Hontalan vagyok, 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 mert hirdetem, hogy testvér minden ember, s hogy egymásra kell lejjen végre egyszer mindenki, aki jót akar. Hontalan vagyok, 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 mert hiszek igazban, jóban, szépen, minden vallásban és minden népben, s Istenben, kié a diadal. Hontalan vagyok, de vallom, hogy ő az út és az élet. S maradok ez úton, amíg csak élek, töretlen hittel, ember és magyar. Én itt vagyok, akarva, nem akarva, a végtelen vetett a véges partra. Fekszem aliltan a sivár fövenyben, s az óceán himnuszait zengem. Anyám a tenger apat s itt hagyott. Kinek mi köze hozzá, hogy ki vagyok? Gazdátlan öreg ház mire se jó, csak eldobni, vagy eltörni való. Apály s dagály közt így időm múlván, várom, míg értem, visszatér a hullám. Nekem nem hazám-e kietlen part. De ha valaki titkon a füléhez tart, magányban, íjben, emberektől távol, annak mesélek egy más, szebb világról. Szeretnék szántani hat ökröt hajtani régieke szarvát kezemben tartani. Harmatos hajnalon régi utat járni. Régi erdőszélen virágot csodálni. Szeretnék még egyszer tavaszbúzát vetni, jó fekete földet a kezembe venni, beszívni illatát frissen kaszált fűnek, mi alatt a réten tücskök hegedülnek. Látni még csak egyszer a leszálló estét, villanó szárnyával az érkező fecskét,
keleti ég alján, ahogy gyúl a csillag, békés tájak fölé békességet ringat. Istenem, ott, hogy még egyszer hazamenjek, régi hegyeimen új bort születeljek. Régi hegyeimen lábúj hegyen járnék. Szép volna a napfény, jó volna az árnyék. Jó volna, szép volna. Hallgass meg, Úristen, hisz más kívánságom e világon nincsen. Szeretnék szántani, hatökröt hajtani, régiekém szarvát még egyszer, még csak egyszer kezemben tartani. Ami nincs, az az erdő. Kivágtak utóbb minden fát, elvonul minden erdő gazdátlanul a tájon át. Ami nincs, az a rét. Halvány fénység a folyó, ketten, ha fogják egymás kezét, emlék már csak, elfolyó! Ami nincs. Az maga a táj, szűk szobában matat a sötét, s megnevezni azt is, ami fáj, keresve a másik kezét. Ami maradt. Az a... Ami maradt. Ami maradt, az a rohanó idő, valamint amott az út, mint néma hírvivő, ki még látta a tanút. Végezetül... A zuhanó kő, valamint a megkövült fák, mint néma hírvivők, az időbe lengnek át. Enyém a táj, enyém, nyugtat, fű, fa, virág, bokor, minden útmenti gyom. Enyém a táj, enyém, nyugtat, nyugtat, fű, fa, bokor, enyém, enyém a táj, nyugtat, nyugtat, fű, fa, virág, bokor. Itt minden együtt él velem, a sejtjeim is tudják, ez a talpalatnyi kijelölt föld. Ez a suppedő homok, ám, mint a korhat fatörzsön, tétova bátran kihajtott ágacskák, felszikráznak bennem a tündöklő káprázatok. Nem akarok szenvedni, nem, kiáltozom, s megindulok lehajtott fejjel a ködös utakon. Gyermekkori lépteim vezetnek a fájdalom s a hűség sötét göröngyei között. Hová tűntél mély zümmögésű gyermekkor? Napfény, hullámcsobogás, mind megszöktetek. Lepkék, akik illatos rést hasítottatok a levegőben, a szem is alig tudott utolérni benneteket. Kövek, akik nem ütöttek senkit. Madarak, akik nem szállottak hullák szemére. Almák csorduló pirosa, éretlen egres fanyar zöldje, sár, amely körülölelte a bokát, és simogatta, és csókolta. Nyári utcák szállongó pora, nagy, szürke, szomorú madár. Lombok hajkoronája hajbókolt hajnalonta, barackok aranya csilingelt, mint csikó nyakában a csengő, szilvák kékje feleselt az égbolt kék derűjével, s az emberke, aki mindezt magába szívta, hogy emberként is érezze ízét. Itt. Itt. Én kevertem szint a virágoknak. És ezek a felhőlépő sziklák az én álmaim. Amikor felnevettem, eltanulta a hegyi patak. Ha elfáradtam, pázsiton terítettem szét. Teremni tanítottam a földet, suttogni az esőt, békére az embereket, ez a táj ébredő öntudattal enyémnek vallja magát. Ha arra tévedsz egyszer, ahol én születtem, s kopár hegytetőn meglátsz egy görcsös, öreg tölgyfát, magányosan és dacos konokul állni, szembenézve faggyal, viharral, záporesővel.
suttogj el egy csöndes magyar imádságot. Én vagyok ez. Állok egymagamban. Az erdőt kiirtották körülöttem élelmes idegenek. Magamban vagyok. Fiaim? Elhagytak. Unokáim? Idegen nyelven mondanak imát, ha mondanak még, s nem csak rikoltoznak egy céda élet céltalan sodrában. Hűséges hozzám, holló és bagoly. Éjszakánként denevér látogat meg, s ha egy vak vihar kidönt egy hús hajnalon, ne sírass meg. Nem érdemes. Ha elmegyek, eltávozom, s gondozni többé már nem tudom. Ki eteti meg hű kutyám? Ki simogatja bús macskám? Ki ügyel az otthonomra, madarakra, virágokra? De tudom, ha majd fáradt kezem Isten kezébe leteszem, ő elgondoz kutyát, macskát, madarat és virágocskát. Megtesz majd mindent, mit tenni kell, és nem marad mögöttem üres hely. Megtesz majd mindent, amit csak lehet, az örök Isten szeret. Mit ér a könyv? És mit ér az ember? Ha úgyis meg kell halni egyszer. Elszáll a szó, és nem marad, csak tenyérnyi hely a föld alatt. Rothadó hús, szétfoszló csont. Voltam, éltem, meghaltam. Pont. Magányos magyar fa bús otthoni dombon. Görcsös, kiszáradt, hajlott hátú cserfa, utolsó magyar fa hazám véres dombján. Ott áll még ma is, csatázik viharral, még nem lassacskán lerágja az idő. Magányos magyar fa bús otthoni dombon, megszakad érted a szíve. Látjátok, feleim, hogy mik vagyunk? Bizony bíbor és bronz és arany és örökkévaló szent szépség vagyunk. Ahogy halódunk, hullunk nesztelen, bizony a világ dőre esztelen pompájánál nagyobb pompa vagyunk. Amíg a fán vagyunk, napban ragyogunk, s ha alászállunk, vár a hűs avar. Testvérlevél testvérlombot takar, ott is otthon vagyunk. Ha végre földanya része leszünk, ott is szépek leszünk, ott is otthon leszünk. Látjátok, feleim, hogy mik vagyunk? És ármaság csak egy van, feleim. Az erdőn kívül lenni. Otthontalannak, hazátlannak lenni. Nagyvárosok rideg utcakövén széltől sepertetni. Sok más szeméttel összekevertetni. Ármaság csak ez egy van. És amíg itthon vagyunk, bizony bíbor és bronz és
és örökké való szent szépség vagyunk. Volt egyszer egy ember. Egy nap kiment az udvarra, és oszlopot épített az ő istenének. De az oszlopot nem márványból faragta, nem kőből építette, hanem ezer meg ezer apró csillámló homokszemcséből, és a homokszemcséket köddel kötötte össze. És az emberek, akik arra jártak, nevettek, és azt mondták, bolond! De az oszlop épült. Egyre épült. Mert az ember hittel a szívében építette az ő istenének. És amikor az oszlop készen állott, az emberek, akik arra jártak és látták, még mindig nevettek, és azt mondták, majd a legelső szél összedönti. És jött az első szél. És nem döntötte össze. És jött a második szél, és az sem döntötte össze. És akárhány szél jött, egy sem döntötte össze, hanem mind szépen kikerülte az oszlopot, mely hittel épült. És az emberek, amikor ezt látták, összesúgtak, és azt mondták, varázsló! És egy napon berontottak az udvarra, és ledöntötték az ő oszlopát. És az ember nem sírt. Sem nem szitkozódott. Hanem kiment megint szépen az udvarra, és hittel a szívében épített új oszlopot az ő istenének. És az oszlopot most sem faragta márványból, sem nem építette kőből, hanem ezer meg ezer apró csillámló homokszemcséből, és a homokszemcséket köddel kötötte össze. Mondom néktek, mi mindig búcsúzunk. Az éjtől reggel, a nappaltól este, a színektől, mikor szürke por belepte. Szavakat, amiket kimondunk, a szavak, amik ki... Minden szótól, mit kimond a szánk, minden mosolytól, mely sugárzott ránk. Minden szótól, mit kimond a szánk, minden mosolytól, mely sugárzott ránk. Minden sebtől, mely fájt és égetett, minden képtől, mely belénk mélyedett. Az álmainktól, mik nem teljesültek, a lángjainktól, még lassan kihűltek. A tűnő tájtól, mit vonatról láttunk, a kemény rögtől, mint megállt a lábunk.
mert nincs napkelte kettő ugyanaz. Mert minden könny más, minden csönd vigasz. Elfut a perc, a rohanó idő várja, lelkünk, mint fehér kendő leng utána. Sokszor könnyünk se hull, szívünk se fáj. Hidegen hagy az elhagyott táj. Hogy eltemettük, róla nem tudunk. S én mégis mondom néktek, valamitől mi mindig búcsúzunk. Engem mindig félig szerettek. Van jogom, hogy gonosz lehessek. S úgy halljak meg, hogy nagyon fájjon, kik szívüket úgy óvták tőlem. Ez az egyetlen tartozásom, s ezt az egyet játszva lerázom. Engem mindig félig szerettek. S én nem szerettem senkit. Senki. Uram, ki fönt az égben lakozol fényességben, gyújtsd föl szent tüzedet az emberek szívébe. Az emberek agyára árazd el bölcsességed, értsék meg valahára, mi végből van az élet. Arasznyit kis idő csak, mely ajtódig vezet, de előre csak a jó visz, a gonosz visszavet. Gőgből és gyűlöletből mindent, mit föltalált, vedd ki, Uram, kezéből a keserű pohárt. Rémségek éjszakáját váltsad virradatra, az emberi világot szebbre, igazabbra. Törvények közt az első a szeretet legyen. Üljön jó indulat a kormány székeken. Az igazság előtt hajoljon meg a fegyver, s élhessen szabadon-e földön minden ember. És legyen egy akor, és egy legyen a pásztor. Növelj pásztorbotot virágzó rózsafából. Adj békés aratást sok vérvetés után, nyugodjék meg kezed gondverte otthonán. S ha áldásod a földön elért kicsint s nagyot, jussak eszedbe én is, ki bujdosó vagyok. A Kárpátok alatt, hol apáim éltek, rendelj ki nekem egy csöndes kis fészket, csak akkora legyen, hogy elférjünk én és a béke. Ablakom nézzen patakra, fára, rétre. Kenyér mellé naponta jusson egy szál virág, s láthassam,
hogy téged dicsér egy új világ. Uram, ki fönt az égben lakozol fényességben, hallgasd meg kegyesen, hallgasd meg könyörgésen. Üzenem az otthoni hegyeknek, a csillagok járása változó, és törvényei vannak a szeleknek, esőnek, hónak, fellegeknek, és nincsen ború örökkévaló. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem a földnek, csak teremjen, ha sáska rágja is le a vetést, ha vakon túrja is a gyökeret. A világ felett őrködik a rend, s nem vész magja a nemes gabonának, de híre sem lesz egykor a csalánnak. Az idő lemarja a gyomokat. A víz szalad, a kő marad. A kő marad. Üzenem az erdőnek, ne féljen, ha csattog is a baltások hada, mert erősebb a baltánál a fa, s a vérző csomból virradó tavaszra új erdő sarjad majd győzedelmesen, s még mindig lesznek fák, mikor a rozsda a gyilkos vasat rég fölfalta már, s a sújtó kéz is szent jóvátétellel hasznos anyaggá válik a föld alatt. A víz szalad, a kő marad,
hő marad. Üzenem a háznak, mely fölnevelt, ha egyenlővé teszik is a földdel. Nemzedékek űrváltásain jönnek majd újra boldog építők, és kiássák a fundamentumot, s az erkölcs ősi hófehér kövére emelnek falat, tetőt, templomot. Jön ezer új kőmíves kelemen, ki nem hamuval, és nem embervérrel köti meg a békesség falát, de szentelt vízzel és búzakenyérrel, és épít régi kőből új hazát. Üzenem a háznak, mely fölnevelt, a fundamentum Istentől való, és Istentől való az akarat, mely újjáépíti a falakat. A víz szalad, de a kő marad. A kő marad. És üzenem a volt barátaimnak, kik megtagadják ma a nevemet. Ha fordul egyet újra a kerék, én akkor is a barátjuk leszek. És nem lesz bosszú, gyűlölet, harag. Kezet nyújtunk egymásnak, és megyünk, és leszünk egy cél és egy akarat. A víz szalad, de a kő marad. A kő marad. És üzenem mindenkinek, testvérnek, rokonnak, idegennek, gonosznak, jónak, hűségesnek és alávalónak, annak, akit a fájás űz, és annak, kinek kezéhez vércseppek tapadnak. Vigyázzatok, és imádkozzatok. Valahol fönt a magos ég alatt mozdulnak már lassan a csillagok, és a víz szalad, és csak a kő marad. De a kő marad. Maradnak az igazak, és a jók, a tiszták, és békességesek. Erdők, hegyek, tanok és emberek, jól gondolja meg, ki mit cselekszik. Likasztják már az égben fönt a rostát, s a csillagok tengelyét olajozzák szorgalmas angyalok, és lészen csillagfordulás megint. S miként hirdeti a Biblia, megméretik az embernek fia, és kimint vetett azonképpen arat, mert elfut a víz, és csak a kő marad, de a kő marad. Szeretnék néha visszajönni még, ha innen majd a föld alá megyek. Feledni nem könnyű a föld ízét, a csillagot fönt és a felleget. Feledni oly nehéz, hogy volt hazánk, könnyek vizét és a Tisza vizét. Költők dalát és esték bánatát, szeretnék néha visszajönni még, hogy senkit se háborítanék. Szelíd kísértet volnék én nagyon, csak megnézném, kék-e még az ég, s van-e még magyar dal váradon. Csak meghallgatnám, sír-e a szegény, világárváját sorsa veri még? Van-e még könny a ne felejts személy? Szeretnék néha visszajönni még. És nézni fájón, Léván, Szigeten, Szakolcán és Makón a hold alatt, a vén hárs alatt, az ifjú szerelem még mindig boldog-e és balgatag?
és nézni, édesanyja alszik-e. És álmában megcsókolni a szívét, és érezni, most is rám gondol szíve. Szeretnék néha visszajönni még. Thank you.